csak mindig gányolni kell, hülye gyerekek. Néha lehet jó dolgokat is csinálni. Én most dolgozom. Készpénzt keresek. Pedig itt mindenki azt hiszi, kolbászból van a kerítés. Gyorsan ezt megcsinálom, és akkor fölvezetjük, hogy most miért forog a kamera. Mert hogy nem ok nélkül átsorogtuk mellettem. Mert hát fordíts hátat magadnak. Van ott egy olyan, ami a Mancs autója. Az utcai elfogó vadász Sierra, az már nem szereti ezt az időjárást. Sem. És már nem nagyon akar menni. Majd azt is egyszer vagy valamikor meg kell csinálni. De azt összetákimákizzuk. Hát azt lesz. Baszottul összetákimákizzuk. Évek óta ott pihen a motorforgatódon egy már mondjuk azt, hogy turbósított motor, ugye? A cél az nem olyan durva, mert 250 ló nagyjából. Innentől meg a hajtásgondok vannak. Nem lennék benne biztos, hogy nálad lesznek hajtásgondok, de mindegy, hiszen ugye azért a Junkwagon hajtás is bírta, pedig annak aztán adtunk. És most mi úgy döntöttünk, hogy ezt most már végre rendbe rakjuk, de mivel ez annyira nem tákimáki, azért ugye mi kitaláltunk egy nagyon frappáns kis nevet ez az egész sztorihoz, hogy Prokimáki. Mert ugye van a tákimáki, és akkor most lesz Prokimáki, aminek ez a Prokimáki intro. Ebben is lesz ugyanúgy PH érték, tehát ugye reklámot muszáj belecsempészünk, hiszen azért mi sem lopjuk a pénzt. Ugyanígy meg fog jelenni a DeWalt, szerszám outlet, nyomokban Pumatúzt is fog tartalmazni, ugye? Igen, mindannyian nézd szépen. Meg! Sparko cipő, szép új gatya, minden. Természetesen Geri nem maradhat el. De figyelj, most szerintem csináljuk azt, hogy most add csak ide. Mutasd be szépen a gépjárművet. Kedves Mancs. Most kéne úgy, mint a kedvenc videómban, hogy női ruhába. És olyan szexisen izé. Hi, I'm Roger, and this is my sports car. Ízérj a váltókart, meg na mindegy. Na azt szóval, nem fogjuk. Ő egy MX-5 NA. Így van. 1.8, tettünk bele egyszer spert közösen, meg hát ha már a Jugóról beszéltünk, meg rólad, akkor most megsimogatom így, hogy szeretted volna. De szexuális vagy, ja nem? Szóval a Jugóféle MX-5 van benne, ezt biztos mindenki ismeri, aki MX-5-özik. Ezt magam készítem és fejlesztettem. Így van. PP Racingtől már kaptunk hozzá ilyet is. Ja, meg hát be van maxekúzva. Természetesen. Ottan töltődik a kis agyacskája neki. Hát jelenleg csak szívóba üzemel, emiatt fölprogramozta, van rajta Dirdur Bing Bang, meg... Amivel már kétszer sikerült lerúgnod a hátsó dobot. Ami most is jelenleg úgy hangzik, mint egy igazi Ricer fartken. Van benne valami no-name coilover, de az tök jól működik, be van szilentezve. Ja, tehát igen. Akkor mi fog történni most? Van a cseremotorunk. Miért is cserélünk motort? Na, ez is majd egy érdekes sztori lesz. Az MX-5-öknél van egy ilyen kis típusbetegség, hogy gyárilag ez keresztmotor volt valaha. Ez a BP motor, ugye így van. Ez a 323 GTR-nek is volt a motorja gyakorlatilag. Így van, és ezért a hátsó hengerek egy kicsit kevesebb vizet kapnak, melegebb vizet kapnak, stb. Erre is lesz egy megoldásunk egyébként. Úgyhogy azt meg kell oldani, és hát ebbe is már a negyedik henger egy kicsit zsibbadt. Hát mondjuk így. És a motorcsere, van egy Ocho kínai leömlőnk. Igen. Valami Ocho turbo, de nem max speeding rods, úgyhogy ez majd lesz, ugyanaz, csak lesz. Nem az ráírva, de igen. Az injektorok azok a jól bevált RX8, mert hogy az MX-5-ösöknél így ezt szokták használni. Üzemanyagpumpa 250-es Walbro, ez a Geritől jött egyébként. Kláccsal mi lesz? Az természetesen Stefan Zorst. Igen. Mert hát honnan. Jó, azt is megnézhetitek majd, hogy hogyan gyártunk kéményt normálisan, meg hogyan csinálunk cooler csövezést normálisan, normális cuccokkal. Igen, új vízhűtő, mert ez már repett is, meg... Az meg van? Meg. Oké. Ja, és hát kitaláltuk ide, hogy csinálunk ilyen fordított dolgokat, ugye, hogy én fogom a kamerát, és a Mancs majd fog dolgozni, mert hogy egyébként képes rá csávó. Na szóval, itt van a engine baja, hogy ez a motor innen kijön, ebben... Már tuningoltam, látod, micsoda tuning van rajta? Micsoda heat shield. Ezt ajánlanám, hogy azért
Ez azért még itt van, még ha nincs is megkötve. Mert hogy ebbe egybe van a MAF, meg a beszívott levegő. És a beszívott levegőt hát itt szívja, így szívja. De visszaadom a kenyeredet. Igen, hát itt a repett hűtő, meg mit tudom én. Úgyhogy a mai tervünk az lesz, hogy kitépjük innen a motort, elmegyünk az other motorért, és akkor azt beinstalláljuk a helyére, aztán nekiállunk coolerezni, kipufogózni, el kell mennünk anyagért, én elfogom, tehát így már akkor lehet, hogy azt is meg tudjuk csinálni, hogy nagyjából látni fogjátok, hogy mit honnan szerzünk be. Ja. Úgyhogy igen, ez mindig kérdés. Igen. Tehát, hogy ne csak mindig a táki-máki legyen, meg a izé, megpróbáljuk ugyanúgy hozni azt a hangulatot a videókban, ami idáig volt, tehát szerintem azért fogtok röhögni rajtunk. A másodikat pedig kiállok a képből, és ott láthatjátok. Megérkezett a lényeg. Még meg sem ölelgettem igazából. Úgyhogy megjött a hápattán Samsonaszom. Készül nekem is kuplung, meg gyűjtögettem én közben itt ezt, azt, amazt. Már szerintem egy párszor elmondtuk, de azért elmondjuk megint, ez egy 2.2-es stroker motor lesz. Jó kis HKS tengelyekkel, tehát itt most meg lesz minden, nem sajnálunk semmit tőle. PDM, keypad, ez most egy meseautó lesz, legalábbis remélhetőleg egy meseautó lesz. Itt igazság szerint, amiért ez még nincs elkezdve, itt az lesz a lényeg, hogy az alját egy kicsit rendbe rakom, mert ugye itt még a katalizátor púp nincs annyira eltüntetve, stb. És úgy döntöttem, hogy megcsinálom normálisan a belsejét. Ez már forgattunk egyébként. Igen. Nem, hogy kerek egy évvel ezelőtt dolgokat. Igen, hát annyi változott, hogy lett egy váltó. De hát figyelj, nem ezzel a váltóval volt tervezve, tehát én azt gondolom, hogy itt azért történtek dolgok. Természetesen nem a Junk Builds és a Patreon vásárolta meg a Samson, azt csak szólok, hanem sok-sok év izzadságos munkájával váltottam valóra egy nagyon nagy álmomat, nagyon drága, de ezt is természetesen a Róna Petinél vásárolhatjátok meg. Majd oda egy cégnevet, vagy valamit most Hubdyno Budapest, maxecu.hu, teljesen mindegy. Így van, náluk tudtok rendelni ilyen váltót is. Én már nagyon várom. Szerintem én kb. Annyira várom ezt, mint te ezt. Így van.